Margarin énekesnő vagyok. Egy darabig nem voltam, egy fél évig, egy jó pár hónapig nem voltam. Ugye, amiket elhangoztattam jó múlt év elején, hogy voltak problémáim, szóval attól adódóan nem akartam lenni egy darabig, visszavonultam, de ettől még nem adtam föl, drágáim, mindenki azt írta, és azt mondta, hogy biztos, hogy megölt valaki, biztos, hogy eltűntem, nem tűntem el, drágáim, meg nem is adom fel a éneklést, de nem is erőltetem a dolgokat, tehát minden jöjjön magától, én azt mondom. Újra itt vagyok, ahol elértek engemet a hivatalos oldalamon, csak akkor, amikor itt vagyok a hivatalos oldalamon, és bár néha, de itt vagyok, és újra elkezdem a földésemet, mint látjátok, ilyen dolgok vannak, akkor elkezdem, amit itt megszavaztatok, tehát Margarin énekesnő vagyok. Újra megjelentem, és újra itt vagyok mától. Mától kezdve újra csinálom ezt az egész dolgot, itt vagyok, ahol kell lennem, és amit megszavaztatok, hát akkor megcsináljuk a tiramisút. A rumarumát beleöntöm. Így. Mivel, hogy drágám, ne haragudjatok meg, hogyha esetleg egy kicsit ügyetlen vagyok, mert elsőnek csinálom a tiramisút, tehát megnézzük, hogy milyen okosságokat tudok kicsinálni. Utána egy kis kávé. Így. Van ez a kis kanál. Először is összekeverem. Rumának jó erős illata van. Azt mondja, hogy ide rakom. Majd utána megfogom ezt a puffinót, és piskótát, mert amúgy puffinó, csak piskóta. Belerakom a piskótát ide, és le fogom önteni rumarumával, kávés rumarumával a piskótát, és szépen bele fogjuk áztatni. Sőt, ezt ketté is fogom tépni. De különben nagyon-nagyon jó illata van neki ennek a piskótának különben. Ha, várjatok gyerekek, mert ez majd akkor elázik magától, mert nem mindegyik fog beleférni, mivel hogy hosszú. Tudjátok, mit csinálok? Ha már nem fér bele, akkor kettétök, mert úgyis össze fog ázni, tehát ez tök mindegy szerintem, gyerekek. Azt kellett volna tennem a többivel is. Hogy ketté törni mindegyiket, és így akkor jobban elfér. Több elfér úgy. Mert úgyis összeállik, most akkor tök mindegy, gyerekek, hogy jó, ugye, hogy mi van. És akár a tetejére is rakhatom mondjuk, mert ez ketté állik. Vagy akár így, most nem muszáj pont olyan illedelmesen elfektetni, így. Ma úgy is összeállik, mint egy zsemle. Látjátok, már mindjárt szét is megy a kezembe. Kész. Hoppá. Nos, gyerekek. Majom most ugrik a vízbe. Várjatok, drágám, ezzel még nincs vége. Kicsit most többet teszünk a kakaóból, mert ugye ennek el kell, hogy ázzon, gyerekek.
ezt így ide. Ketté kell törni, mert úgyis szét fog ez rázni, szerintem. Ezt jó beáztatjuk, ez olyan, ha úgy nézzük, akkor ez olyan, mint a zsömle, hogyha amikor így áttálik, vagyis hát ilyen, minek mondják. Így. Ezt még összetörjük, hogy ilyen aprós legyen, és akkor ha. Na most ez mire kicsit megpuhul, egy kicsit tejet, legyen egy kis erőm, muszáj. Ha ezt tudom, akkor ebből teszek egy kicsit többet, mint sem. Ezt, mint mondtam, gyerekek, elsőre csinálom ezt a tiramisút, úgyhogy hát már meglátjuk, hogy milyen lesz. Nos, ez már így kész, apróra ment, vagyis hát puhára ment a dolog. Nézzük meg, hogy ebből sampó is a leve véget. Ugyanúgy összekavarom. Ez így egy kicsit áll. Jó. Mascarpone, úgyhogy ezt ki fogjuk fahéjjal keverni, mascarpone-t. Csak kicsit erőszakos is, rajta marad a tányér, ő is a kanálon. Így. Ez egy kicsikét sűrűbb, mint ez. Verem, drágáim. Jó sűrű, úgyhogy kicsit nehézkes szétkeverni, de viszont csak szétkevertük. Most pedig megpróbálunk rá tenni mindenhova egy ilyen kis sirét. Na nézzük meg, hogy van ez az egész dolog.
Hát ez ilyen mondjuk, de kicsi elsőre érdekes lesz, de öntsük akkor rá, inkább, mint amúgy. Igen. Nos. Na nézzük meg, hogy mit tudunk alkotni. Így gyerekek. Kicsikét ilyen darabos a tejtől, meg ettől attól, de viszont nehézkes végig kenni. Megpróbáljuk. Így. Hát gyerekek, mivel hogy a középet bírom csak végig így. Úgyhogy reméljük, hogy hát így bírom, mert a széleire nem bírom gyerekek, mivel hogy darabkások. Mindenféleképp vannak egy darabkás része. Úgyhogy mindenhova nem bírom szétkenni, ugye, hanem középet tudom csak. Úgyhogy össze-vissza nem is fogom szétmaszálni. Most pedig citromdíszítése körülött így ide. És gondoltam, itt maradt nem is sehova, akkor legyen egy kis, ezt a mascarpone-t megcsináljuk így, úgyhogy ez tök jó lesz. Így, gyerekek, hú, nos. Így és így. Szerintem ez tök csini lesz. Gyerekek. Így. Tehát ilyen lett gyerekek, mint a napocska és igen. És akkor mindjárt megtaláljuk a módját mindennek, hogy mi hogy legyen. Ez karikabanán, úgyhogy ezzel még ezt gondoltam, hogy ide mármint ezt meg így tetejébe, és akkor ezt ilyen felállóan próbálom meg megcsinálni, ilyen mivel ez elsőre van gyerekek, tehát ez valahogy most így sikerül,
Azt is nem fogsz eldőlni. Nos, ez ő most ide megy. Ezt már majdnem csak, hogy eldőlt, úgyhogy nem fogja bírni mindet, úgyhogy ezt levesszük. Mert az amúgy volt egyenes, ami a tetején volt. Úgyhogy ez körülbelül körbe végtel színhabbal, és mindjárt nos. Ez nem akar. Ez nem volt. Ez az, hogy nem fog menni. Megnézzük. Most vagy én nekem nincs erő, vagy nem tudom. Basszus. Az így. Az. Várjuk, ezt legyük, nem szétrász, tudod. Várjál. Szépen jön. Nos. Most akkor gyerekek, nem baj, mert ezt fel megcsináljuk. Nem baj, mindenre van megoldás, gyerekek. Megoldást mindenre kell találni. Látjátok? Viszont ezt csak így bírom megoldani, nem áll meg. Úgyhogy akkor marad ez így, ahogy most így lerakom. És nos, körülbelül ez így sikerül, úgyhogy elsőnek hát így maradsz. Nos, gyerekek, még ide. Így. Díszítésként maradék fahéjjal, ami még van. Megszórjuk kicsikét. Úgyhogy szerintem csodálatos lesz. És olala, ilyen lett ez amit ez a díszítésem elsőre. Nézzétek meg, drágáim, banánkarika körülötte, és finom tejszínhab szintén, amilyen nagyon-nagyon-nagyon szép díszítéseket ad, meg ez szép citrom, ez a gyönyörű narancs. Próbáljátok meg, és guszta szerintem. Ehető és finom. Szerintem ez egy különleges kedvesség lehet akárkinek, vagy akár egy desszertnek, szülinapra, akár vagy névnap, vagy desszertnek, vagy akármiképpen megoldható az ilyesmi, szerintem kiváló. Próbáljátok meg így elkészíteni ti is. Úgyhogy megkóstoljuk, hogy nehogy azt higgyétek, hogy nagyon finom. Nézzük meg ezt a karikát is. Igen, nagyon finom. Ez volt én nekem, mint Vargérénnek második évadja,
és köszönöm, hogy itt vagytok. Első évad, második évad, konyhám. Újra fogunk találkozni, drágáim, úgy érzem, és elkezdtem mától. Tehát, hogy milyen hónapot írunk, február, oké, gyerekek. És tessék ezt fogyasztani, mert nagyon finom, érdemes lesz enni belőle. Ez ténylegesen finom, úgyhogy főleg a karikák. A banán az egy olyan dolog, hogy én szerintem a banán és a tej, vagy ez a... Van még valami, ami nagyon jó a szervezetnek, hiszen még akkor is jó a szervezetnek, amikor az ember beteg. Én szerintem rosszul így leküzdőnek nagyon jó a banán. Amikor az ember egy kicsikét nem úgy érzi magát, mert erőt ad az emberbe, energiát, és hány inger elvevő. Nagyon-nagyon különleges, finom íze van a banánnak, úgy ennek az egész dolognak, körülötte ez a tejszínhab, szerintem érdemes lesz így megcsinálni. Próbáltak meg szerintem. Nagyon jó. Ezt így ki lett találva, és próbálkoztam vele, hogy meg tudjam elsőre csinálni második évad konyhámban. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok velem. Puszi mindenkinek!